A 9. keresztény film és könyvnapokról szeretnénk önöknek beszámolni, ebből egy kis összefoglaló, és annak pedig a dátum a május eleje. Ne legyen nyugtalan a szívetek. Nem hagylak árván benneteket. Békességet hagyok rátok. Keresztény film és könyvnapok az Uránia Filmszínházban május 3-án, 4-én, 5-én. Hát az alapinformációt az imént megkaptuk, de ennél azért sokkal részletesebben szeretnénk kérdezni dr. Tordján Attilát, aki ennek a fesztiválnak az ügyvezető igazgatója. Tehát ugye 3-án kezdődik, és ami nagyon lényeges, hogy egyrészt filmvetítések vannak, másrészt pedig háttérbeszélgetések a témához kapcsolódóan. Köszöntjük szeretettel. Köszönjük, hogy eljött. Köszönöm szépen. Tehát, akkor nézzünk bele egy picit a programba. Ahogy én végignéztem a filmeket, az egészen biztos, hogy tulajdonképpen a világ sok-sok tájáról érkeznek. Mikori készítésű filmek ezek? Igen, hát ez válogatott teljesen más időszakból, de azért ezek egy modern filmek, tehát 10 éven belül készítettek. Azért ma már teljesen más a film. Egyébként, mint mondjuk 30 évvel ezelőtt. Egyébként a program 3 pillérből áll, az egyik valóban ezek a filmvetítések, amiket mi gondosan válogatjuk. Ennek háttere az Etalon film. Én 16 éve indítottam el az Etalon filmet, és 55 részes például a Sugárz életek sorozatunk nagy emberek életéről. Mi DVD kiadó voltunk, és így indult el a keresztény filmnapok, hogy mi szerettük volna a moziba is filmeket bemutatni. Tehát az egyik az, hogy az Etalon film elindította a filmkiadást, a másik pillére a beszélgetések, amikre láttuk, hogy nagy igény van. Másfél éve volt a 8. keresztény filmnapok, és állva néztek, hallgatták végig a beszélgetéseket az emberek, mindig tele volt az Uránia mozi kávézója, nagy igény van, mert komoly témákat érintünk. Ezek mennyire beszédek, vagy mennyire beszélgetések, tehát interaktív? Bizony, ezek komoly beszélgetések, tulajdonképpen kerekasztal beszélgetésnek is nevezhetném, több híres embert hívunk minden beszélgetésre. Itt lesz Böjte Csabától kezdve például, nem tudom, lesz olyan beszélgetés, ahol Eperjes Péter, Cseke Péter, Bokor Attila beszélgetnek, Siklósi be, a Zsuffa Tünde, sok Csókai nagy név, András, Csókai András elfogadott egy beszélgetést, és az egész témája a béke körül van. Ami nagyon lényeges, szóval ez szerintem most mindenkinek a fő témája kéne legyen, hogy valamit hogy tud hozzátenni azért, hogy béke legyen a Földön, és ez egy belső hozzáállás is, azt gondolom, tehát mi magunk, hogyha magunkba békét teremtünk, akkor tudunk talán a legtöbbet tenni a békért, mert egy békés ember, aki a szeretetre koncentrál, nem fog háborúzni. Na most az, egyébként az egész programnak ez a lényege, pont, hogy ezt elősegítse az értékes tartalmakkal, értékes filmekkel, hogy az emberek eljussanak egyfajta olyan élményhez, ahol átgondolják az életüket, revidálják, újra gondolják a legfontosabb kérdéseket,
azt, hogy miért élek, mi az élet értelme, miért vagyok itt a Földön, és hogy mit tudok azért tenni, hogy egy harmonikus élet legyen a Földön. Ugye körülnéz az ember egy csodálatos természetbe, egy gyönyörű világba élünk, emberek, csak annyit kéne tenni, hogy békében meglenni egymással, elfogadni azt, hogy én ilyen vagyok, én olyan, és jobba kéne lenni egymással, ehhez képest pedig egymással. Hát igen, ez egy idillikus kép, de bárcsak így lenne, tehát hogy nem beszélgetni róla, hanem tenni érte, de ez a megelőzéshez nyilván nagyon fontos egy ilyen rendezvény. Ugye az a mottója, hogy békességet hagyok rátok. Ezt ugye említette, hogy átlengi az egész a békességet. Nem beszéltünk még arról, hogy nem csak filmek, hanem tematikus könyveket is lehet lapozgatni, vásárolni? Igen, hát a harmadik pillér ez a keresztény film és könyvvásár, ahol egyrészt ott vannak az Etalon film kiadványait, közel 150 filmünk van, most már csak ilyen rendezvényeken árusítjuk a filmeket, mert ugye a DVD kiadás nagyjából megszűnt itt Magyarországon, ugye a streaming csatornák meg egyéb okok miatt. Ez nem baj, ez egy helyzet, amivel együtt élünk, de itt még sokan gyűjtik ezeket a filmeket, és itt megvásárolhatok, valamint igényesen válogatott könyvek. Vannak már. Az első rendezvényre elhívtam pár olyan könyv értékesítőt, akiknek hatalmas tudásuk van ezen a téren, és így a szép irodalomtól kezdve a vallásos könyvekig kaphatóak. Tehát egy ilyen kis mini Szent István könyv, de tényleg mini, mert hát ugye nem lehet a kettőt összehasonlítani, de nagyon sok jó könyvet lehet ezen a rendezvényen csemegézni, és ezt nagyon tudom ajánlani is. Van egy nagyon érdekes film, mint végignéztem a programot, mindegyikről beszélhetnénk hosszan részletesen a megjelenő filmekről, egy nagyon szép francia film is, de ami nekem kiemelkedőnek tűnt, ez a Levél üzenet Földünkért. Erről beszélne egy picit, mert ez nagyon, nagyon érdekes. Igen. Az alaphelyzet. Igen, ez egy nagyon fontos téma. Ugye Ferenc pápa volt, aki kezdeményezte a film elkészítését, és tulajdonképpen a film arról szól, hogy a Föld összes legkomolyabb problémájáról, a környezeti problémákról, a háborúkról, és úgynevezett, kiválasztott tulajdonképpen embereket, különféle országokból a legkülönfélebb embereket, akiket meghívott magához, és beszélgetést, cselekvést ösztönzött, hogy valamit tegyenek az emberek a békért, meg az ökológiai egyensúlyért. És Ferenc pápa volt az, aki odament ezekhez az emberekhez, felkérte őket erre a célra, és ingyen vetítik ezt a filmet. A Magyarországon is már több helyen volt, és én úgy gondoltam, hogy kiváló lehetőség ez, hogy itt a keresztény filmnapokon vetítsük. Ami nagyon fontos még, hogy nem csak a filmet vetítjük, ez is egy kifejezett kérése volt a katolikus egyháznak, hanem hogy utána legyen egy szervezett beszélgetés a filmről. Ugye ez egy nagyon lényeges dolog, mert filmet megnéz az ember, rengeteg információ lecsöpög, úgymond a tudatalattiába, fel kell dolgozni. Én mindig azt szoktam kérni, hogy a keresztény filmet néz az ember, akkor dolgozza fel azt. Tehát, hogy ezek olyan sok információ van, és olyan sok fontos dolog, ha nem dolgozza fel az ember, akkor a lelkében nem tud elég hatással bírni, bár azért vannak katartikus élmények is, de a lényeg az, tehát enélkül is, de úgy általában kell ez a feldolgozás, és a lényeg az, hogy itt most a film után vezetett beszélgetés lesz erről a filmről, és ez is szerintem egy nagyon különleges dolog. Ugye feltételezem csak, hogy van, akinek nincs semmilyen kapcsolata a keresztény élettel, nem feltétlenül él hitéletet, de kíváncsi és elmegy erre a fesztiválra. Direkt nem mondom azt, hogy megtérítik, de hogy esetleg fölkelti az érdeklődését, és azt mondja, hogy hoppá, na ez nagy baj, hogy kimaradt az életemből. Volt valaha is egy ilyen élmény? Persze, mindig vannak ilyen élmények, és én mindig túl szoktam nézni a vallás fogalmán. Uh-huh. Szóval én azt gondolom, hogy bizonyos értelemben minden embernek van egy saját kis belső útja, ezt nevezzük vallási vagy bármilyen útnak, de az ember útja az önzetlenségtől, az önzéstől az önzetlenség felé vezet. Mindenkinek be kell járni ezt az ösztvényt, nem hagyhatja ki. Ezért, ha a vallás fogalmát kiadjuk az egészből, akkor
akkor arra kell koncentrálni, hogy hogyan lesz jobb emberré az ember, hogyan tud a tükörbe nézni, a lelkiismeret hangja szerint menni, és minden ember problémája ugyanaz. Ahogy nézem, vallástól, világtól, születéstől függetlenül mindannyiunk gyökere ugyanaz a szenvedés, ugyanazok a nehézségek, ugyanazok a vágyak, és mindenki úgy tud ebből kiszabadulni, ha béke lesz. És ezért elhagyhatnánk azt, hogy keresztény filmnapok, vagy a keresztény szót a filmnapokból. Sokszor itt sokkal jobban, könnyebben meg lehetne szólítani embereket. De hát azért ugye a kereszténységben van nagyon sok olyan dolog, ami szerintem fontos üzenet, és nem véletlenül ugye Magyarországon a keresztény filmnapokat szervezünk, mert a kereszténységben ott van az, hogy van Isten, Isten szeret bennünket, Isten nem hagyott el bennünket. Ez három olyan alapfogalom, ami, hogyha itt van, az ember teljesen másképp néz a világra, és egyfajta nyugodt, békés állapotban tekint bármire, ami a Földön van. És hát nagyon fontos, hogy készülnek állandóan újabb műalkotások, jelen esetben ugye a filmek, vagy könyvek íródnak, és folyamatosan feltárják ezeket a kérdéseket, mert ugye itt nagy klasszikusokat is vetíthetnek, de ugyanúgy, hogy például ugye a Levél, vagy a francia film is, tehát tulajdonképpen újonnan készült művekről is szó van. Igen, igen. Hát egyébként a nagy kedve, most egy nagyon érdekes film lesz Pio atyáról, egy új filmet mutatunk be, a díszbemutató május 3-án 18 órakor. Ezt a filmet, az Abel Ferrara filmjét még nem mutatta be senki Pio atyáról. Egyébként a legtöbb film a keresztény filmnapokon olyan, amit nem mutattunk be, tehát a DVD-n se lehet kapni őket egyáltalán, és csak itt lehet megnézni. Hát akkor érdemes ellátogatni, ne felejtsük még egyszer, tehát május 3-a, 4-e, 5-e Uránia Nemzeti Filmszínház 9. keresztény film- és könyvnapok. Köszönjük, hogy itt Köszönöm a lehetőséget.